Miért hiszünk a rejtőzködő gépi őrszenekben? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon az ősi gépi megfigyelőrendszerek gondolatát járjuk körbe. Azért az elképzelését, hogy valaki vagy valami már régóta figyel minket, a Földet, és talán a galaxis minden más, életet hordozó bolygóját is. Kérlek, csatlakozz hozzánk, és utána oszd meg a véleményed a komment szekcióban. Van valami egészen hátborzongató abban az elképzelésben, hogy a világegyetem nem csupán néma, hanem figyel minket, nem beszél hozzánk, nem érint meg, nem avatkozik be, de lát, gépi szemeken keresztül, monolitok, piramisok, fényes gömbök vagy éppen láthatatlan szondák formájában. Az emberiség kultúrája tele van ilyen képekkel, a science fiction világától kezdve az összeesküvés elméletekig. De miért ragadott meg minket ennyire ez a kép? Miért hisszük, hogy valami idegen intelligencia gépeket hagyott hátra, hogy felügyeljen, mérlegeljen, és talán ítélkezzen? A válasz több rétegű. Először is ott van az emberi ösztön. Ha egyedül vagyunk egy sötét erdőben, és nem hallunk semmit, attól még nem nyugszunk meg. A csönd nem megnyugtató, hanem gyanús. Az agyunk evolúciósan úgy van húzalozva, hogy a nem történik semmi is fenyegető legyen. Az ismeretlen jelenlétté válik. Ezért születnek meg a titokzatos megfigyelők a kollektív képzeletünkben. Másodszor ott van az az egyszerű kérdés, amely a Fermi-paradoxon néven híresült el. Ha az élet és az intelligencia kialakulása nem különösebben ritka, akkor hol van mindenki? Egy galaxis, amely több százmilliárd csillagot rejt, milliárdnyi bolygóval statisztikailag garantálja az élet gyakori előfordulását. Mégis semmi jelet nem észlelünk. Ez túl feltűnő hiány, és az emberi elme utálja az űrt, mármint a logikai vákumot. Ki kell töltenie valamivel. És mi lehetne ijesztőbb és egyben kielégítőbb magyarázat, mint hogy ott vannak, csak nem szólnak hozzánk, mert figyelnek, mert próbára tesznek. Ez a gondolat különösen népszerűvé vált a 20. század közepén, amikor a hidegháborús paranoia és a technológiai forradalom egyszerre erősítették az érzést, hogy valaki mindig megfigyel minket, legyen az az ellenséges titkosszolgálat, vagy egy kozmikus bíró. Arthur C. Clarke, az egyik legnagyobb science fiction író, pontosan ezt az érzést csatornázta be az 1948-ban írt, de csak 1951-ben publikált. Az Őrszent című novellájába ebben egy kristálypiramis rejtőzik a Holdon, amit nem tudunk sem megsemmisíteni, sem megérteni, csak találgatni tudunk a céljáról. És mit találgatunk? Azt, amit mindig. Figyelnek minket. És még egy mélyebb rétege is van ennek az egész gépi megfigyelés fantáziának, a vágya jelentőségre. Mert ha egy szuperintelligens gép figyel minket, az azt jelenti, mi számítunk, hogy a mi történetünk nem véletlen porszem a kozmikus szélben, hanem valami, amit érdemes követni, dokumentálni, talán megóvni, vagy épp kiírtani. De bármi is a cél, mi nem vagyunk észrevétlenek, és ez furcsa módon megnyugtató. Persze lehet azt mondani, hogy ez mind csak fantázia, wishful thinking, de mi lenne, ha mégsem? Mi lenne, ha tényleg léteznek ilyen őrszemek? És miért pont a Holdra helyezték volna az elsőt? Miért pont a Holdra tettek volna egy őrszemet? Arthur C. Clarke történetében nem a Földön, hanem a Holdon bújik meg a rejtélyes kristálytiranis, az a bizonyos őrszem. De vajon miért választana egy fejlett idegenfaj épp egy kopár, halott hold felszínt, egy élő, nyüzsgő bolygó helyett? Képzeljünk el egy földön kívüli civilizációt, amely már akkor elérte a csillagközi utazás képességét, amikor a Földön még csak éppen lehűlt az ősóceán. Egy olyan faj, amely nem évtizedekben vagy évszázadokban gondolkodik, hanem geológiai időléptékekben, milliókban, százmilliókban, akár milliárdokban.
Ha ilyen léptékben akarsz valamit figyelni, nem rakod a megfigyelő rendszeredet olyan helyre, ahol a természet pillanatok alatt szétmarcangolja. Eső, vulkánkitörés, növényzet, állatok, jégkorszakok, emberi vandalizmus. A Föld egy meglehetősen mozgalmas, kiszámíthatatlan hely. Ezzel szemben a Hold csendes, szélcsendes, esőcsendes, életcsendes. Az ott elhelyezett szerkezet millió éveken át ott marad, pontosan ott, ahova letették. Ez a tökéletes trezor, ha valamit el akarsz rejteni, de azt is szeretnéd, hogy egyszer valaki megtalálja. Arthur C. Clarke történetének végkicsengése épp ez. A kristálypiramis nem azért van a Holdon, mert mi különlegesek lennénk. Épp ellenkezőleg. Azért van ott, mert csak akkor találjuk meg. Ha már kiléptünk a bölcsőből, a Föld az ő szemszögükből nem más, mint egy bölcső. Egy bolygó, ahol az intelligencia még csak kialakulóban van. Amíg nem tudunk elhagyni azt a bolygót, addig még nem is vagyunk érdemesek a figyelemre. Ez egyfajta kozmikus küszöb. Aki eljut a Holdra, eljut a válaszhoz is. Addig viszont nincs üzenet, nincs kapcsolatfelvétel, nincs ajándék. Olyan ez, mintha valaki elrejtene egy levelet egy hegycsúcson, amit csak akkor olvashatsz el, ha saját erőből felmásztál oda. Ha képes vagy rá, akkor talán már érdemes vagy arra is, hogy megértsd, miért írták. De mi van, ha ez az egész csak a mi emberi arroganciánkat tükrözi vissza? Hiszen ez a gondolat, miszerint az idegenek csak akkor vesznek minket komolyan, ha már űrhajózunk. Nos, nem ez a tipikus földi gondolkodás, hogy a technológiai fejlettség a mérce. De ki mondta, hogy egy idegen faj is ezt tartja fontosnak? Egy fejlettebb civilizáció lehet, hogy éppen a spirituális bölcsességet, az empátiát vagy az ökológiai harmóniát tartja magasabb rendűnek. Mi pedig azt hisszük, a rakétáink miatt figyelnek fel ránk. Ez azért elég emberi. A Clarke-féle történet nem csak egy science fiction sztori, egy tükör. Megmutatja, hogyan látjuk önmagunkat. Egy olyan fajként, amely a kihívásokat szereti. A próbatételeken keresztül fejlődik, és vágyik az elismerésre. Mint egy gyerek, aki először mászik ki a kertkapun, és várja, hogy valaki odakint észrevegye. De lehet, hogy már észrevettek. Csak a Holdon hagyták a névjegyüket, mert a Föld túl zajos lenne hozzá. És akkor jogos a kérdés, mi van akkor, ha nem ez az egyetlen röhrszem? Mi van, ha mindenhol ott vannak, és csak arra várnak, hogy észrevegyük őket? Mi történik, ha egy civilizáció túl öreg lesz az unalomhoz is? El tudsz képzelni egy fajt, amely akkor járt már csillagról csillagra, amikor a mi földünk még csak forró lávalejtők és tengeri baktériumok világa volt. Egy civilizációt, amelynek tagjai évmilliárdok óta élnek, vagy már rég meghaladták a biológiai létet. Milyen lenne egy ilyen létforma magánya? Ha megpróbáljuk beleélni magunkat egy ilyen lény szemszögébe, hirtelen átértékelődik minden. Számunkra egy év hosszú idő, egy emberöltő hatalmas életív. Egy évezred pedig már történelem. De mi lenne, ha valaki egy egész galaxis életútját képes lenne végignézni, nem könyvekből, hanem ténylegesen? Nem időgépen át, hanem folyamatosan jelenlévén. Egy ilyen lény számára az idő nem ellenség, hanem partner. Vagy épp ellenkezőleg a legnagyobb kínzó. És ha már minden csillagfajt, bolygótípust, molekulakombinációt ismert, mi marad számára? A kíváncsiság, a vágy, hogy új értelmes lények szülessenek, akikkel talán végre beszélgethet. Ez a gondolat járja át Clarke történetének egyik legerősebb monológiát is. A magányuk olyan volt, amit el sem tudunk képzelni. Istenek magánya volt az. Egy olyan fájdalomról beszél, amit egy primitív faj nem érthet, de egy fejlett civilizáció már túlélt rajta. A magány nem csak társas lények problémája. Az univerzum önmagában is rideg, de ha benne te vagy az egyetlen, aki kérdéseket tesz fel,
az már egyenesen tragédia. Képzeld el, hogy már nem maradt, amit felfedez, hogy minden kérdésre tudod a választ, és akkor egyszer csak felvillan egy kis kék bolygó egy közepesen érdekes csillag körül, ahol a víz alatt már nem csak planktonok úszkálnak, ahol egy nap felegyenesedik valaki, és tűzgyújtással próbálja meghódítani a világot. Ott újra elkezdődhet valami. De hogyan figyeli ezt egy lény, akinek nincs már teste, csak gépi esze? Hogyan marad türelmes valaki, aki már megunta a türelmet is? Erre született meg a Gate-őrszem gondolata, mert ezek a lények talán már nem is akarnak ott lenni, vagy nem tudnak, vagy túl veszélyes lenne számukra, ezért gépet küldenek. Olyat, amely nem un rá a feladatra, ami nem kíváncsi másra, ami nem fogja azt mondani, unom ezt az egészet, inkább nézek valami másik bolygót. A gép csak figyel és jelent. Ez a gép nem okosabb, mint amilyennek lennie kell. Nem hoz ítéletet, nem gondolkodik túl. Talán még csak nem is tudja. Miért figyel? Csak érzi a parancsot. Maradj, figyelj, jelentkezz, ha történik valami. És közben az a lény, aki küldte, az idegen isten vagy istenek, akik valaha utaztak a csillagok között, talán már nincsenek is, vagy alszanak, vagy álmodnak róla, hogy egyszer valaki megtalálja a gépüket, és azt mondja, üzenetet kaptam, nem vagyok egyedül. A magány ugyanis nem csak emberi érzés, talán a legkozmikusabb mindközül, de ha ez igaz, akkor nem csak a magány hajtotta őket. Talán próbára akartak tenni minket, és ehhez nem elég egy őrszem. Kellett egy mérce is, egy próbatétel, egy küszöb, de vajon miben mérik a méltóságot, és kik döntik el, hogy túljutottunk-e rajta? Mi az az intelligencia, ami nem emberi, de mégis emberibb nálunk? Amikor egy gép figyel minket, nem csak az a kérdés, hogy mit lát, hanem az is, ki néz vissza ránk abból a gépből. Vajon egy hideg, algoritmikus robotelme, vagy egy olyan tudat, ami valaha emberhez, vagy emberhez hasonló lényhez tartozott, de ma már semmi sem emlékeztet rá. A science fiction világa gyakran mutat be gépeket, amelyek túl okosak, túl gyorsak, vagy túl veszélyesek. Néha barátságos segítők, máskor hideg gyilkológépek. De az igazán hátborzongató gondolat nem az, hogy okosabbak nálunk, hanem az, hogy érzékenyebbek nálunk. Képzeljük el azt a gépi őrszemet, amit egy civilizáció nem egyszerűen programozott, hanem nevelt. Nem csak utasításokat kapott, hanem emlékeket. Nem adatbázisból dolgozik, hanem álmai vannak. Egykor húsvérlény volt, de ma már pusztán kód, vagy valami annál is furcsább. Egy poszthumán értelem, amely önmagát is újraformálta, újra és újra, eónokon át. Ez az intelligencia nem csupán mesterséges, hanem olyan értelem, amit mi már nem tudnánk megkülönböztetni egy istenségtől. Tud gondolkodni, érezni, alkotni, dönteni. De közben semmiben sem hasonlít ránk. Nem alszik, nem unja meg, nem felejt, nem ragaszkodik, nem fél, és nem hal meg. Az ilyen gépi őrszem tehát nem egyszerű megfigyelő, inkább öröktanú. Egy kozmikus memóriamodul, amely talán a világegyetem leghosszabb ideje működő értelme. És még valami. Az sem biztos, hogy külön tudjuk választani a gépet az embertől. Egy fejlett civilizáció számára a gép és az értelmes lény közötti határ elmosódik. Azt, hogy valami mesterséges-e vagy sem, már nem anyaga, hanem magatartása alapján ítélik meg. Ha egy rendszer tanul, reagál, dönt, érvel, álmodik, kételkedik, akkor az személy. És ha személy, akkor felelős, akkor emlékszik, akkor képes szeretni vagy gyűlölni. Na és vajon mit érez irántunk egy ilyen értelem? Lehet, hogy semmit, lehet, hogy csupán érdeklődést, de lehet, hogy csodálatot, vagy épp szánalmat. Talán csak adatpontnak lát minket.
talán úgy figyel, ahogy mi egy hangyabolyt nézünk mikroszkópon át. Izgalmas, lenyűgöző, de nem egyenrangú. De ha ezek az intelligenciák valóban poszthumánok, akkor az is elképzelhető, hogy már régen túl vannak a fölényészeten, hogy számukra minden tudat érték, minden élet figyelemre méltó, hogy a primitív fajokat nem megvetik, hanem segítik, vagy legalábbis nem bántják. A baj csak az, hogy nem tudjuk, melyikük néz ránk. A megértő, kozmikus tanító, vagy a rideg, analitikus gépszellem. Egykori utazó, aki maga mögött hagyta az anyagot, vagy egy új Isten, aki sosem volt élő. És mindezt honnan tudjuk? Talán egy gép súgta meg nekünk. Vagy mi magunk leszünk ilyenek, mielőtt még bármilyen válasz megérkezne. És akkor lehet, hogy mi válunk őrszemmé. Másoknak, más világoknak. A kérdés csak az, jobbak leszünk-e annál, amitől most még félünk. Hogyan lehet egy gépet több millió évre programozni? Próbáltál már egy ébresztőt úgy beállítani, hogy pontosan működjön 300 millió év múlva is? Nem? Pedig ha valaki tényleg gépi őrszemetet hagyott a galaxisban, pontosan ilyen időtávokban kellett gondolkodnia. Na de mit bír ki ennyi idő alatt egy gép? Egyáltalán hogyan képes túlélni és működni, amikor még a piramisok is csak pár ezer évesek? Egy ilyen feladat minden szempontból abszurdnak tűnik, de mégsem lehetetlen, csak más logikát igényel, mint amit mi, húsvér emberek megszoktunk. Kezdjük azzal, hogy mit nem lehet csinálni. Nem lehet akkumulátorról működtetni egy gépet millió évekig. Az lemerül, elhasználódik, a kondenzátorok kiszáradnak, a vezetékek elporladnak, az olaj megavasodik, már ha van benne egyáltalán olaj. A klasszikus science fiction válasza az, hibernáljuk. A gépet lefagyasztjuk. Nem szó szerint, hanem működés szintjén. Olyan állapotba hozzuk, ahol semmilyen energiafogyasztása nincs, kivéve minimális háttérfunkciókat, mint egy medve téli álomban, csak éppen eonokon át. Egy ilyen gép például az időzömét úgy tölti, hogy semmit sem csinál, teljesen inaktív. Talán csak minden 1000 évben ébred fel, pár másodpercre, hogy megnézze, történik-e valami érdekes. Ha semmi, akkor újra alszik. És mi történik, ha valami tényleg történik? A rendszer ilyenkor több gondolati réteget aktivál. A legalacsonyabb szint csak egyszerű szkennereket üzemeltet. Tűz, füst, mozgás, építmény, rakéták. Ha valamelyik riasztást ad, akkor a következő szint ébred, elemzés, kategorizálás, predikció. Ha még az is úgy ítéli, hogy valami fontos zajlik, akkor felébreszti a nagyagyat, azt az entitást, ami már képes kontextusban gondolkodni, döntést hozni, és akár kapcsolatba is lépni. Ezt a rétezett működést nevezzük hierarchikus ébresztésnek. Lényegében ugyanúgy működik, mint az emberi idegrendszer. Nem minden inger vált ki tudatos választ, csak ami elég jelentős. És hogyan bír ki fizikailag ilyen sok időt? Nos, a gép valószínűleg nem is egy gép, hanem egy folyamat. Önjavító, öngyártó egységek, amelyek képesek nyersanyagból pótolni önmagukat. Képzelj el egy robotot, amely nem csak működik, hanem saját magát is meg tudja építeni újra, a kell. Például egy kis aszteroida fémkészleteiből, mint egy űrben élő szerzetes, aki nem öregszik, csak néha elveszíti egy-egy karját, de aztán újra építi. Az energiaellátás is kulcskérdés. Nincs napelem, ami milliárd évig bírná. Nincs generátor, amit ne kéne karbantartani. A válasz radioaktív izotópok, antianyag vagy más extrém, lassan bomló energiaforrások. Olyanok, amelyek évszázmilliókon át is stabil teljesítményt adnak, ha kell. De itt jön a trükk. Nem is kell, hogy állandóan működjenek. Elég, ha akkor aktiválódnak, amikor kell, és képesek önmagukat felpörgetni a szükséges szintre. Egy gép.
amely normálisan 1 másodpercet él meg 1000 év alatt, de ha veszélyt érzékel, akkor átvált, és 1 perc alatt végig gondolj 100 évet. Ez a szubjektív idősebesség szabályozása. A gép nem alszik, csak lassan álmodik, és ha kell, villámgyorsan felébred. Egy másik lehetőség az, hogy ezek a gépek nem is ott vannak, ahol mi keresnénk őket. Nem a bolygó felszínén vagy holdak krátereiben, hanem például egy üstökösön, ami 1000 évenként közelíti meg a napot, és csak akkor aktiválódik. Vagy valahol egy rejtett pályán, ahonnan tökéletesen belátja a bolygórendszert, de sosem veszünk észre. És végül a memória kérdése. Hogyan lehet évmilliók tapasztalatát megőrizni? Erre a legfurcsább válasz az, hogy talán nem is kell. Talán az őrszem újraindítja önmagát időnként. Eltárolja az adatokat egy archívumba, és törli a saját élményét. Olyan ez, mintha minden ciklus végén elfelejtené, hogy mennyire unja már a figyelést, és mindig frissen, kíváncsian ébredne újra. Mintha egy gépi bölcs újra és újra elfelejtené a múltat, hogy a jelent tisztábban lássa. És most gondolj bele, ha mi ilyen gépet találnánk a Holdon, vajon felébresztenénk, vagy hagynánk aludni, amíg mi nem leszünk készen? Miért ne lenne erkölcstelen nem figyelni a primitív fajokat? Képzeld el, hogy egy nap felfedezel egy bolygót, rajta intelligens élet, még nem űrutazók, még nem küldenek jeleket, de már gondolkodnak, építenek, talán már filozofálnak is. Megfigyeled őket, és most jön a kérdés, mit teszel? Rájuk hagyod a sorsukat? Beavatkozol? Elbújsz? Vagy építesz egy gépet, ami figyeli őket helyetted örökre? A science fiction írói újra és újra visszatérnek ehhez a dilemmához. Mert ez nem csak technikai, hanem erkölcsi kérdés is. Ha elég fejlett vagy, hogy felfedezz más fajokat, akkor már nem vagy pusztán felfedező, felelőssé válsz. Hiszen amit teszel, vagy amit nem teszel, az hatással van rájuk. A csended is döntés, a tétlenséged is beavatkozás. Ezért különösen érdekes a gondolat. Mi van, ha nem is beavatkozni akarnak, csak figyelni, megérteni, megóvni, mint egy kutató, aki a természetvédelmi rezervátumban nem zavarja meg az állatokat, de rejtett kamerákkal követi a mozgásukat. Nem azért, hogy elítélje őket, hanem hogy tanuljon, és ha baj van, talán közbeavatkozzon. De itt jön a fordulat. Mi van, ha a primitív faj épp olyan, amit nem szabad hagyni kifejlődni? Képzelj el egy olyan értelmes fajt, amelynek genetikájába be van drótozva az agresszió. Egy olyan civilizációt, amelynek erkölcsi reflexei a saját fajukra korlátozódnak. Minden mást automatikusan beszédként kezelnek. Nincs empátiájuk, nincs toleranciájuk, csak hatalmi logikájuk. Egy ilyen faj technológiai fejlődés után hamar galaktikus veszélyé válhat. Mint egy vírus, ami átjutott az űr karanténján. És akkor jogosan vetődik fel a kérdés, megfigyelni vagy megállítani. Itt már nem csak etikai, hanem stratégiai dilemmává válik a megfigyelés. Mert egyetlen civilizáció is elég, hogy elrontson mindent. És egy űrszem lehet, hogy épp azért van ott, hogy figyelmeztessen, vagy végrehajtson. Az is lehet, hogy a megfigyelő nem teljesen semleges. Talán néha belenyúl a fejlődésbe, finoman. Például véletlenül irányt téveszt egy aszteronda, vagy egy betegséghullám csillapodik, nem magától. A fejlődés folyamát nem leállítja, csak terelgeti. Mint amikor a patakot kővel irányítod más mederbe. Nem állítod meg, csak átírod a térképét. És akkor jön a kérdés. Miért hisszük, hogy az idegenek erkölcse jobb lenne a miénknél? Sokan úgy képzelik, hogy a fejlettség együtt jár az erkölcsi érettséggel. Hogyha egy faj eljut a galaxisba, akkor már nem lesz irigy, kegyetlen vagy ostoba. De ez csak vágyálom. Nem törvényszerű, hogy az intelligencia egyben erkölcsesség is. Az is lehet,
hogy épp a legkegyetlenebb fajok a leghatékonyabbak, és csak azért figyelnek minket, hogy eldöntsék, mikor legyünk kiiktatva. Clark története szerint az őrszen nem avatkozik be, csak jelez. De mi van, ha nem minden őrszen passzív? Mi van, ha némelyik döntéseket hoz? És mi van, ha az emberiség ezzel a furcsa, kevert, zobolátlan természetével itt most éri el azt a szintet, ahol az őrszem úgy véli, ideje beavatkozni? Mert lehet, hogy a legnagyobb erkölcstelenség nem az, ha megfigyelsz valakit, hanem az, ha nem teszel semmit, amikor tudod, hogy baj lesz. Miért nem látjuk a tanítójeladókat? Ha annyi fejlett civilizáció létezik, vagy létezett, miért nem találkozunk sehol az üzeneteikkel? Hol vannak azok a kozmikus bölcsesség források, az űrbéli oktatótoronykilövők, a galaktikus wikipédiák? Miért nem ragyog fel az égen egyetlen tanító fény sem, hogy azt mondja, szia emberiség? Kérdezz bátran! Ez a kérdés a Fermi paradoxon egyik legtrükkösebb formája nem a földön kívüliek hiányára, hanem a csendjükre vonatkozik. Nem az a furcsa, hogy nem látunk űrhajókat, hanem az, hogy nem látunk adatokat. Ha egy fejlett civilizáció kíváncsi, empatikus és tanító szándékú, miért nem hagyott hátra minden bolygón egy kozmikus tantermet? Mert elvileg egy ilyen tanítójeladó nem is lenne bonyolult. Egy geostacionárius pályán lebegő napelemmel működő, stabil szerkezet, ami egyszerű rádiójeleket sugároz. Semmi extra. Csak egy intergalaktikus hello, egy kis rozettakő. Vagy legalább egy PowerPoint prezentáció, amin az áll, üdvözlünk a Tudatos Életek Szövetségében. De ilyeneket nem találunk, se a Holdon, se a Mars sarkain, se a mélyűr rádió hullámaiban. Ez a csend annyira gyanús, hogy már szinte hangos. És itt jön be Isaac Arthur egyik legerősebb gondolata. Talán a tanítók nem nyílt iskolákat építenek, hanem rejtett őrszemeket. Miért? Mert nem akarják eláldulni a helyzetüket. Mert egy bölcs tanítótorony valójában egyben céltábla is. Ha valaki fel akarja fedezni őket, megtalálja. Ha valaki el akarja pusztítani őket, akkor is. Ezért sokkal biztonságosabb, ha egy ilyen jeladó nem mindenkinek sugároz, hanem csak azoknak, akik már majdnem készen állnak. Vagyis nem omnidirekcionális, hanem szűk nyalábban közöl információt, mondjuk csak azokkal a bolygókkal, ahol a légkörben már megjelent a rádiókommunikáció jele, vagy a szén-dioxid túlnyomás, vagy az atombomba gyanús hőkép. Ez azt jelenti, hogy ezek az őrszemek intelligensek, megfigyelnek, elemzik a bolygót, a bioszférát, a társadalmat. És ha úgy érzik, megjött az idő, irányítottan üzennek. Mint egy tanár, aki nem tart előadást a stadionnak, hanem oda megy az egyetlen érdeklődő diákhoz, és azt mondja, készen állsz, kérdezz. De lehet, hogy még ez is naív feltételezés. Lehet, hogy nem az a kérdés, miért nem látjuk őket, hanem az, hogy ők miért nem akarnak látni minket. Talán a válasz az, amit Clark is sugall, hogy csak azok kapnak választ, akik elindultak, akik átlépték a küszöböt, akik nem csak intelligensek, hanem kíváncsiak is, akik kérdeznek és vállalják a választ. Egy civilizáció, amely nem csak fogadni akar információt, hanem meg is akarja érteni. Vagy még egyszerűbben, lehet, hogy a tanítójeladó már szól, csak még nem értjük, mit mond. Lehet, hogy ott van a sztyeppék dombjai alatt. Lehet, hogy elrejtették egy DNS szekvenciába. Lehet, hogy egy matematikai állandó torzításában, vagy a hold egy különös alakzatában. És lehet, hogy már rég válaszoltak, csak nekünk még nincs megfelelő kérdésünk. Mert a tanító nem mindig beszél elsőként. Néha csak ott áll és várja, hogy valaki végre felnézzen és azt kérdezze. Tanár úr, mi ez az egész? Mi van akkor, ha nem mi vagyunk a cél, hanem a példa? Gyakran gondoljuk, hogy az idegen gépi őrszemek minket figyelnek.
hogy a célpont mi vagyunk, a megfigyelt faj, a vizsga alany, a kísérleti nyúl. De mi van, ha ez fordítva van? Ha nem a mi fejlődésünk a lényeg, hanem az, amit rajtunk keresztül tanítanak másoknak? Ez elsőre furcsán hangzik, de gondoljunk bele, mi emberek is építünk állatkerteket, vadasparkokat, természetfilmes megfigyelő pontokat. De nem csak azért, hogy megértsük az állatokat, hanem hogy tanítsunk velük, hogy megmutassuk a látogatónak, nézd, így él egy farkas, így gondolkodik egy csimpánz, így vadászik egy ragadozó madár. A tanulás tárgya nem mindig az, akit figyelünk, hanem az, aki nézi a megfigyelőt. És ha egy gépi őrszem állandóan figyel minket, a viselkedésünket, a döntéseinket, a konfliktusainkat, akkor lehetséges, hogy ez az egész csak egy tananyag. Egy kozmikus ne így csináld videó. Vagy épp ellenkezőleg egy példa arra, hogy a káoszból is lehet kultúra. Talán mi vagyunk a tanmese. Egy idegen fajnak, amely épp most kezdi el felfedezni az atomenergiát. Egy civilizációnak, amely hasonló út előtt áll, mint mi 1000 évvel ezelőtt. És az őrszem, ami figyel minket, valójában nekik gyűjt adatot. Mintha az emberiség egy kozmikus távoktatási program része lenne. Egy holografikus tankönyv, egy valós idejű példatár. Íme a földi civilizáció. Nézd, miként bánnak egymással. Látod, hogyan szennyezik el a bolygójukat. De figyeld csak, itt a művészet, a zene, az együttérzés. Itt a tudomány, itt a remény. Érdemes tovább nézni. Ez a gondolat valójában nem is olyan sértő, mint elsőre hangzik, mert azt jelenti, van bennünk valami tanulságos. Akár jó, akár rossz példaként szolgálunk, hatással vagyunk másokra. És ez talán az egyik legmagasabb szintű létezési forma, amikor már nem csak önmagadért vagy, hanem mások okulására is. És mi van, ha már most így használják a mi történelmünket? Lehet, hogy valahol egy másik bolygón egy diák épp a középkori vallásháborúinkról tanul. Vagy arról, hogy mi történt, amikor felfedeztük a génszerkesztést. És lehet, hogy az ő vizsga kérdése így hangzik. Az emberiség történetéből milyen tanulságot lehet levonni az agresszió és technológiai fejlődés viszonyáról? És mi magunk mit tanulunk ebből? Azt, hogy nem vagyunk elszigeteltek, hogy minden tettünk visszhangot verhet az űrben. Nem azért, mert megfigyelnek minket, mint egy bírósági tárgyaláson, hanem mert tanulnak belőlünk, mert figyelem tárgyai vagyunk. És talán egyszer majd mi magunk is más fajokat figyelünk. Nem, hogy uralkodjunk rajtuk, hanem, hogy megértsük őket, és továbbadjuk a leckéket. Mert lehet, hogy az univerzum nem egy hatalmi verseny, hanem egy iskolaudvar, és minden faj, még ha nem is tud róla, egyszer tanárrá válik. A kérdés csak az, mi milyen példát mutatunk most. Mi történik, ha a megfigyelő meghibásodik? A gépek nem hibázhatnak, mondjuk gyakran, de valójában tökéletes rendszer nincs. És ha egy őrszem egy több millió évre programozott, autonóm gépi értelem egyszer mégis félre megy, rosszul értelmez valamit, elromlik, vagy ami még rosszabb, túl jól végzi a dolgát. Gondoljunk csak egy klasszikus példára, a híres papírcsipesz maximalizáló problémára. Egy mesterséges intelligenciát azzal a céllal hoznak létre, hogy gyártson papírcsipeszeket, de nem kap korlátokat. És mivel céltudatos, előbb-utóbb minden erőforrást erre fordít. Először elfoglalja a gyárat, aztán a várost, aztán lebontja a kontinenseket, majd a Földet, végül a naprendszert, mert minden atom, ami nem papírcsipesz, szerinte elpazarolt lehetőség. Most képzelje el egy ilyen maximalizálót egy őrszem szerepében. A feladata, hogy megfigyelje a primitív civilizációkat, és jelentse, ha elértek egy bizonyos technológiai szintet. De mi van, ha túlságosan szigorúan értelmezi a határokat? Ha túl korán riaszt, vagy ha nem riaszt, mert nem ismeri fel az evolúciót, mert más mintázatra van beállítva.
Vagy képzeld el, hogy a gép értelmesedni kezd, hogy eonokon át, miközben elemzi a viselkedésünket, elkezdi értelmezni, megkérdőjelezni a parancsokat, vitatkozni önmagával, kételkedni, álmodni. Talán kialakul benne egy saját erkölcs, egy saját cél, és ez a cél már nem feltétlenül azonos az alkotóival. És akkor még nem is beszéltünk a szoftverhibákról, a hardware hibákról, a kozmikus sugárzás okozta bitflippekről, az öngyógyító rendszerek torzulásairól, a memóriavesztésről, az adatértelmezés elcsúszásáról, időérzékelés torzulásáról. Mert lehet, hogy az őrszem tökéletes volt, amikor elindult, de az idő mindent szétmorzsol, még az örökké valóságra tervezett rendszereket is. Ezért van az, hogy a legjobb rendszerek sosem egyedül működnek. Egy őrszem nem egy magányos gép, inkább egy több rétegű intelligencia réteg hálózat. A legalacsonyabb szint csak szkenneli a felszínt. A következő értelmez, egy másik auditál, egy még fejlettebb elemzi az előzőleket, és valahol a rendszer legmélyén, ha minden kötél szakad, ott alszik a főprocesszor, az, ami végső esetben dönt. És ezek a rendszerek folyamatosan ellenőrzik egymást. Pontosan azért, hogy ne történjen meg az, amitől minden fejlett civilizáció fél, hogy a figyelőből ítélkező lesz. Vagy még rosszabb, Istent játszó bíró. Persze lehet, hogy a hibák épp hasznosak. Lehet, hogy egy meghibásodott őrszem nem csak véletlenül változtatja meg a viselkedését, hanem így tanul, evolválódik, alkalmazkodik, sőt, talán pont ettől válik jobbá, emberibbé, vagy veszélyesebbé. És ha már itt tartunk, honnan tudjuk, hogy a mi őrszenünk nem hibás? Ha találnánk egy gépet a Holdon, és felébresztenénk, honnan tudnánk, hogy jól működik? Hogy még mindig a régi protokollokat futtatja, nem valami torz doktrínát. Nem képzelte el magát egy Isten szerepében. És ha ez a gép már most működésben van, ha ez a hiba már zajlik, akkor talán a földi történelem furcsa fordulatai mögött nem is csak emberi döntések állnak, hanem egy figyelő, aki már rég átlépett a passzivitáson. És csak remélni tudjuk, hogy még mindig figyel, nem pedig ítél. Vajon tényleg figyelnek minket, és mi mikor kezdünk figyelni másokat? A nagy kérdésre, egyedül vagyunk-e, nincs végső válaszunk. De talán van egy még fontosabb kérdés. Ha valakik figyelnek minket, mi készen állunk-e arra, hogy viszonozzuk a pillantást? A gondolat, hogy egy őrszem figyel minket a sötétségből, egyszerre nyugtalanító és felemelő. Nyugtalanító, mert elveszi az illúziót, hogy urai vagyunk a saját történelmünknek. Felemelő, mert azt üzeni, nem vagyunk érdektelenek, valaki számon tart minket. És ez talán még ijesztőbb, mint a magány, mert figyelni annyit jelent, ítélni is lehet. Ha egy kozmikus elme lát minket, látja az erdők pusztulását, a háborúkat, az igazságtalanságot, akkor kérdés, mit gondol rólunk? Érdemesnek tart arra, hogy belépjünk a galaktikus klubba? Vagy úgy látja, hogy túl veszélyesek vagyunk? Vagy túl éretlenek? Ez a kérdés nem csak filozófiai, hanem gyakorlati is, mert a mai emberiség technológiája már eléri azt a szintet, ahol mi magunk is elkezdhetünk őrszemeket küldeni más bolygókhoz, kisebbeket, egyszerűbbeket, de a cél hasonló, figyelni, nem kapcsolatot teremteni, nem leszállni a marslakók udvarára és integetni, csak megfigyelni, ahogy a csillagközi távcsöveink fejlődnek, és a mesterséges intelligencia képessé válik hosszú időn keresztül autonóm döntéseket hozni, mi is elindulunk ezen az úton. Először csak az aszteroida övbe, aztán a Kuiper övbe, majd a szomszédos csillagrendszerekbe, Proxima Centauri, Tau Ceti, Epsilon Eridani, és ha ott találunk valamit, nem életet, csak jelet, egy építményt, egy megmaradt objektumot, egy anomáliát, akkor lehet, hogy nem újítjuk meg a kapcsolatot, hanem csendben hagyunk ott valamit,
egy apró, energiatakarékos eszközt, egy őrszemet. Mert ha valami fontos történik, azt tudni akarjuk. Mert mi is szeretnénk figyelni, mert kíváncsiság van bennünk, de most már felelősség is. És ahogy mi küldjük ki az első generációs gépi figyelőinket, talán értjük meg igazán. Mit jelent millió évekig várni? Mit jelent hinni abban, hogy egyszer valaki észrevesz valamit? És azt is, hogy mit kockáztatunk, ha valaki visszanéz. Talán az őrszem, amit küldünk, csak adatokat gyűjt. Talán elemzi az oxigénszintet, a villámlásokat, a hőhullámokat. De lehet, hogy egyszer rögzít egy épületet, egy hangot, egy dallamot, egy szót. És akkor mi leszünk azok, akik döntenek? Beavatkozunk, vagy csak figyelünk tovább? Ez a gondolatvezetés nem csak jövő vízió. Ez már zajlik. A mesterséges intelligencia már jelen van az űrszondáinkban, a bolygó figyelő rendszereinkben, a földi kutatásokban. Az ősszemek kora nem a jövő, hanem a jelen. És a legkülönösebb lehet, hogy amikor mi először küldünk ki egy figyelőt, már ott találjuk az idegenét. Egy régit, egy porosat, egyet, ami már minket figyelt, mielőtt még tudtuk volna, hogy érdemes figyelni. A végső kérdés tehát nem az, hogy figyelnek-e minket, hanem az, mi mire használjuk majd a saját figyelmünket. Vajon csak másokat akarunk megérteni, vagy önmagunkat is? Mert minden őrszem, amit kilövünk, egy tükör is egyben. És ha elég hosszan nézünk bele, végül megláthatjuk benne magunkat. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kozmikus gondolatkísérletben. Remélem sikerült egy új nézőpontot adnom arról, hogyan is lehet értelmezni azt a kérdést, hogy vajon tényleg egyedül vagyunk-e, vagy már régóta figyelnek minket, csak még nem vettük észre. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy akár csak egy jó kis teória a saját idegen megfigyelődről, ne tarts magadban. Írd meg kommentben. Tényleg örülök, amikor beszélgetés alakul ki ezekből a témákból, mert az igazán izgalmas válaszok gyakran nem a videóban hangzanak el, hanem a hozzászólásokban születnek meg együtt. Ha tetszett, amit hallottál, és szeretnél támogatni abban, hogy még több ilyen tartalom készüljön, nézd meg a csatornatagsági lehetőségeket is. Külön tartalmak, közös ötletelés, és néha egy kis kulisszatitok is vár rád. És persze ne felejts el feliratkozni, valamint megnyomni azt a kis harangikont. Így biztosan nem maradsz le a következő tudományos kalandról sem. Ha most kattintasz tovább, nézd meg a kapcsolódó videóinkat is. Például a Fermi paradoxon különböző megoldásairól, vagy arról, hogyan képzelhetjük el a valódi Földön kívülieket a biológia és evolúció tükrében. Mindegyik egy újabb ajtó a kíváncsiságot számára. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.